Sziasztok! Ebben a videóban ismételten 3 receptet fogok kipróbálni, amit már nagyon régóta elmentettem az Instámon, de most kivételesen édes receptekről lesz szó. Mindegyik recept a leírásban megtalálható lesz, és persze nem az van, hogy ezek ilyen hatalmasat mentek az Instán, hanem ugye ezek olyan receptek, amiket már nagyon régóta elmentettem, és mindig csak tologatom, hogy megcsináljam, de most úgy döntöttem, hogy eljött az ideje, és lesz közte citromos süti, áfonyás süti, csokis süti, szóval remélhetőleg mindenki talál magának kedvencet a végén, és hát bízom benne ugye, hogy jól is fognak sikerülni. Hogyha valakit érdekel, ide linkelem a videót, amiben a főételeket teszteltem, 3-at, és mind a 3-at el is raktároztam magamnak, mert nagyon jók lettek, de a mai napon akkor az édességen lesz a fókusz, úgyhogy lássunk is neki, mert az egyik süti az egy ilyen citromos keksz lesz, és annak a tésztának állnia kell a hűtőben egy 4-5 órát legalább. Úgyhogy először azt fogjuk összekeverni, és hogyha az megvan és bement a hűtőbe, akkor nekiállok a csokis sütinek a mai napon. Az egyik az egy lisztes keksz lesz, ez a csokis süti viszont lisztmentes, mert a kókusz meg a csoki por úgymond az alapja, amitől úgymond egyben marad, gondolom, meg hát persze a tojások, de a lényeg, hogy nincsen benne liszt. Szóval talán ez is esetleg olyasmi, amit azok, akik nem nagyon tudnak enni, vagy nem esznek glutént, talán ez egy ilyen kis kedvező süti lehet az ő számukra is, természetesen egyik sem diétás sütemény, szóval ne azt keresitek, hogy egészséges sütiket fogtok itt látni, itt most nem az a lényeg. Úgyhogy akkor el is kezdem a citromos keksznek a bekeverését. Na hát fantasztikus illat van már ettől a masszától itt a konyhában, csak úgy árad a citromillat, és amúgy tényleg emiatt is álltam ennek neki, hogy legyen valamilyen friss, tavaszias, nyárias sütemény, hogyha ilyet lehet mondani, de a lényeg, hogy valami könnyűre vágytam, ami esetleg be is válik, és majd ugye nyáron is ugye elővehetem. Persze az ember nyáron ritkábban használja a sütőt, de nyáron meg inkább az ilyen kis citromos sütiket kívánom. Úgyhogy ez most megy a hűtőbe egy jó darabig, úgyhogy majd csak késő délután fogok nekiállni annak, hogy ugye ilyen kis golyókat formázzak, és akkor kisüssük, de egyelőre nincs megállás, akkor most nekiállok ennek a csokis sütinek is.
ismételten az a probléma van, hogy nekem csak ez az egy ilyen tortaformám van, és lehet, hogy ez egy kicsit nagy lesz, ami ugye azt jelenti, hogy laposabb lesz a süti, ami ugye változtathat az eredeti állagán, mint amit ugye a képen látok, viszont nincsen kisebb, egyrészt kerek süti formám, úgyhogy lehet, hogy azt majd a jövőben be kell szerezzem. Na mindegy, én most ezt fogom kivajazni, meg kilisztezni, és akkor ez megy bele. 180 fokon elvileg egy ilyen 35-40 percet kell sütni. Na, most egyelőre lefőztem magamnak egy kávét, amíg ugye a süt is ül a sütőben. Közben csak annyit szerettem volna mondani, hogy amúgy nagyon sokszor ez a bajom az ilyen Instán vagy TikTokon megjelenő receptekkel, hogy most például ennél a sütinél is azt gondoltam, hogy mivel amúgy azért 6 tojás van benne, hogy jó lesz ez a méret, ez a tortaformám, ami van, de azért most szerintem sokkal laposabb lesz, hát sőt, biztos, hogy sokkal laposabb lesz, mint amit a képen ugye lehet látni, viszont ilyen átmérő meg nem volt ugye ott a receptleírásban, hogy mekkorába kell ezt a sütit belerakni, ugye, hogy azért nem tudom, egy ilyen 3 ujjnyi vastag legyen. Na mindegy, ezért is van ez a videó, kísérletezünk ezekkel a receptekkel, mert attól még ízre biztos, hogy jó lesz, csak ugye nem ugyanazt a látványt, vagy állagot produkálja, amit ugye mutat a videó is. 35 percre állítottam a sütőt, de lehet, hogy ugye előbb kiveszem, hisz ugye azzal, hogy laposabb a piskóta, ugye hamarabb meg is sül, szóval azért figyelem nagyon, hogy ne legyen az se, hogy tökre kiszáradt. A lényeg, hogy ugye miután ez, de a lényeg ugye, hogy ehhez kellene elvileg egy ilyen csoki mázas réteget is ugye csinálni rá. Na most én ezzel csak azt fogom csinálni, hogy megolvasztok egy ilyen étcsokit, egy kis vajjal, ugye, hogy hígabb legyen, és mindig, amikor szelünk egy szeletet, csak akkor öntöm rá a piskótára, mert amúgy meg ha most itt telibe öntöm, akkor ugye egyrészt folyik mindenhova a csoki szósz, és akkor utána nem lehet már olyan szépen szállni, szerintem legalábbis. Tehát én ezt fogom csinálni, hogy az öntet az így külön lesz, és mindig, amikor eszünk belőle, akkor aki szeretne, önt rá csoki szószt. Kíváncsi vagyok nagyon, hogy milyen lesz tényleg, mert amúgy meg néha jók az ilyenfajta sütik is, ugye, amiben így nincsen liszt. Most tudom, a tortaformát tudom, kiliszteztem, de most értitek, tehát hogy nem az van, hogy kellett bele 300 g liszt, mint például az előző sütihez. Szóval most várakozunk, mutatom természetesen azt, hogy milyen lesz a végeredménye ennek a csokis sütinek, és akkor utána nekiállunk majd a citromos kekszet is kisütni. De addig megiszom a kávémat. Na hát ugye elkészült ez a csokis süti, viszonylag, nem azt mondom, hogy keménynek mondanám, de inkább ez a merevebb fajta. Tehát feltételezem, hogy azért lesz szükség a csoki mázra, ami ugye ad neki egyfajta szaftosságot, de amúgy meg nagyon könnyen elválik így a szélétől. Szóval ilyen szempontból ez tök jó. Viszont mielőtt ezt felvágom, és megnézzük, hogy milyen a belseje, akkor most megcsinálom a citromos kekszeket, úgyhogy mert már eltelt legalább, nem tudom, egy 4-5 óra, ugye amióta a hűtőben vannak, hogy akkor az is készüljön a sütőben, és akkor addig ezt felvágjuk majd.
Na hát, nem hazudok, ez egy picit szárazabb lett, mint gondoltam volna, de attól még ízre teljesen jó, viszont akkor most úgymond van értelme megcsinálnom ezt a csokis szószt, úgyhogy ezt most egy kicsi tejjel felolvasztom, és akkor ráöntöm, meglátjuk, hogy úgy javul-e egy kicsit a helyzet. Na, ezek a citromos sütik a csokis sütivel ellentétben nagyon jó állagúak, úgyhogy remélhetőleg jó is az íze. Kóstoljuk meg, hogy milyen lett. Nagyon jó. Kettőből egy tök jó lett, nem olyan csokisat, mint mondtam, ugyanúgy meg fogjuk enni, max. Így a reggeli kávékhoz lesz majd elfogyasztva, hogy ne legyen annyira fullasztó az íze, de ez a citromos, ez nagyon finom kis puha. Kicsit féltem, hogy jobban szét fog menni, mert azért még úgy viszonylag puhábbnak éreztem az állagát, amikor ugye forgattam így a kis golyócskákat, de tök jók lettek. Nagyon jó, és ugye viszonylag magasra is megkelt, és tényleg nagyon finom puha. Még amúgy azt mondanám, hogy lehet, hogy még több citromot is elbírna, de amúgy meg nagyon jó kis zamatos íze van, úgyhogy nagyon boldog vagyok. Még egy recepttel fogok érkezni, majd így valamikor a következő napokban fogom azt megsütni, de természetesen nektek ez a következő jelenetben fog szerepelni. Érkezem akkor a következő sütivel. Na, sziasztok! Elérkeztünk az utolsó sütihez, ami egy áfonyás, citromos, piskótaszerű sütemény lesz, amiben fog majd kerülni amúgy mascarpone is. De mielőtt belekezdünk, csak gondoltam, még egy kicsit utalok az előző két sütire, szóval az a citromos keksz az isteni lett, még 2-3 nappal később is nagyon finom, puha volt a keksz, egy ilyen légmentes kis dobozkában tároltam, nagyon jól sikerült. A csokis kókuszos süti, hát az sajnos az nem volt jó, mert másnapra olyan száraz lett már, hogy muszáj voltam kidobni, tehát ezt így nem lehet megenni, mert konkrétan fullasztó volt igazából, úgyhogy egy-egy szeletet ettünk Ákossal, így ilyen csoki öntettel, ugye még frissen. Azt mondom, hogy azt még úgy lehetett enni, de például ezt nem adnám oda senkinek, vendégnek, vagy akárkinek is így kóstolóba, úgyhogy az sajnos az kidobásra került, és mi nagyon ritkán dobunk ki bármit is, tehát hogy tényleg akkor az nagyon rossz kell, hogy legyen, hogy mi valamit kidobjunk és nem esszük meg. Nem tudom, hogy fogok-e valaha esetleg újra kísérletezni ezzel a recepttel, mert nem tudom, hogy mennyivel lenne szaftosabb, hogyha most egy kisebb, átmérőjű torta formába raktam volna, és akkor ugye magasabb. Én szerintem akkor is ez ilyen száraz, tehát számomra a videó az nagyon csalóka, ahogyan ugye mutatja, hogy néz ki a végén, és hogy az milyen szaftos. Na mindegy, tehát lehet, hogy valamit én nem csináltam jól, de a lényeg, hogy pont emiatt van ez a videó is, hogy úgymond kísérletezzek új sütis receptekkel, amiből ha valami ugye nagyon jól sikerül, akkor azt ugye félreteszem, hogy majd máskor is esetleg megcsináljam. Szóval a csokis az nem fog a listára kerülni, de a citromos keksz az mindenképpen. Na hát akkor reméljük, hogy a mai áfonyás süti is jól fog sikerülni, és feltehetem a kis listámra, illetve hát a kis receptfüzetembe. Több kis elemből áll, mert ugye először ezt az alap piskóta tésztát csináljuk meg, akkor belemegy az áfonya, és utána ez a kevert mascarpone és krém fog rákerülni, de a lényeg, hogy minden ugye megy egy ilyen torta formába, és akkor megy a sütőbe, úgyhogy neki is látok.
Na hát én még hasonlót se csináltam soha, egy picit letisztítom itt a szélét, hogy az ugye ne égjen oda, de nagyon kíváncsi vagyok, mert fantasztikus elemekből áll, amúgy mindennek külön-külön finom az íze, már úgy megkóstoltam. Ez most egy órát fog amúgy sülni a sütőben, egy ilyen 175 fokon. Hát figyelni kell, hogy ne barnuljon ugye túlságosan meg, de írja is a recept, hogy ne aggódjak attól, hogy ezt most egy órát kell sütni, ennek ellenére is ez egy ilyen szaftosabb süti lesz majd, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, remélem, hogy nem rontom el. Én most itt elpakolok, mert hát vagy nem tudom, 30 dolgot összekentem, de amint ez készen van, mutatom is, hogy hogyan néz ki. Na hát ennek fantasztikus illata van. Itt egy picit megrepett, de szerintem az nem probléma, és biztos vagyok benne, hogy egy picit vissza fog majd esni, miután kihűlt, úgyhogy most megvárjuk, hogy teljesen kihűljön, ez lehet, hogy 1-2 óra, gondolom én legalábbis, de amint kihűlt, mutatom is, hogy hogyan néz ki belülről. Na hát egy kicsit több mint egy óra telt el, azt gondolom, hogy most már lehet szelni, egy picit talán, minthogyha langyos lenne még az alja, de már nem bírok várni, megmondom őszintén. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen belülről, úgyhogy nézzük meg, hogy hogyan is sikerült. Na hát nincs is más hátra, hogy megkóstoljuk. Nagyon szépen lehet amúgy szelni, tehát egyáltalán nem folyós a belseje. Nagyon finom lett, nagyon finom, zamatos, és szerintem ide is még egy kicsit bátrabb lehettem volna amúgy a citrommal, de ettől függetlenül ugye a áfonyának ez a savanykás íze, ez nagyon jól átjön. Nagyon kis puha, tényleg egyáltalán nem száraz sütemény, piskótás sütemény, vagy nem tudom, hogy mondjam. Nekem nagyon tetszik ez a kombó, hogy picit ilyen sajtortás is, de mégsem, kicsit piskótás is, de mégsem. Úgyhogy ez biztos, hogy felkerül a receptfüzetembe, mindenképpen fogok ilyet még csinálni, mert amúgy meg nem egy bonyolult dolog összerakni. Tehát az az érdekes, hogy ugye itt most összesen 3 tojást használtam fel, meg hasonló arányokat, mint a csokis tortánál is, és az meg olyan lapos lett, ez meg nagyon szép magas, tehát hogy ez tényleg egy szép tortaforma lett. Na, de a lényeg, hogy ez nagyon ízlik, úgyhogy nagyon boldog vagyok. Na, de szerintem most már eleget áradoztam, tényleg úgy örülök, hogy 3-ból 2 nagyon jól sikerült, és hogy szereztem 2 új kis receptet, amit mindenképpen fogok még használni, főleg így ugye nyáron, mert például ez is szerintem egy tök jó ilyen kis nyári sütemény. Na de nektek melyik tetszett a legjobban? Tudom, a csokisra most nehéz úgymond véleményt nyilvánítani, de lehet, hogy valaki meg akarja próbálni, hogy neki hogyan sikerül, de ezt a 2-t, az elfonyásot és a citromos kekszet mindenképpen tudom ajánlani, hogy próbáljátok ki, hogyha szeretitek az ilyenfajta édességeket, és addig is, hogyha tetszett a videó, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, biztos, hogy jövök még ilyen kísérletezős videókkal, találkozunk a következőben. Sziasztok!